Üdvözlök sok szeretettel minden nézőt, hallgatót. Horváth Réka vagyok, mentálhigiénész szakember, és egy 8 részből álló videósorozatot készítek most, amelyet meg lehet vásárolni a Patreon felületén. Ez a videósorozat arról fog szólni, hogy hogyan tudunk önmagunkkal kapcsolódni szeretettel, gyengétséggel, humorral. Kaput nyitunk önmagunk felé. Ez azért tartom nagyon fontosnak, mert nagyon sokat lehet olvasni, hallani az öngondoskodásról, önszeretetről, és ez így nagyon szép, de hogyan tudom magamat szeretni, hogyha például a kritikus szülőm igen erősen elutasító volt, illetve érzelmileg elérhetetlen. Ezt a videót ajánlom a saját gyerekeimnek is, és a saját nevelt gyerekeimnek is. Összesen 5 gyereket neveltem föl. Teszem ezt azért, mert saját magam is beláttam, hogy én is érzelmileg elérhetetlen szülő voltam. Nem azért, mert ez volt a szándékom, hanem saját magammal szemben is sem tudtam gyakorolni az saját érzéseim felismerését. Ennek oka, hogy egy erősen bántalmazott gyerekkort éltem át, és én követtem a szabályt, ami minden bántalmazott gyereknek a túlélése, a ne érezz, ne bízz, ne beszélj. És hogy ennek a megtörése, ez azért 50 éves korom után jött el, és most már saját érzéseimhez hozzá tudok férni, ami nagyon jó hír, mert itt ugye annak az elviselése is benne van, hogy a negatív érzelmeket hogy tudjuk megélni úgy, hogy ne pusztító módon. Maga a videósorozat, ez 8 részből fog állni, aminek az első része, ez az elég jó vagyok, erősségeink felismerése. Nagyon sokan élnek úgy az életben, hogy alacsony önbecsüléssel, ennek szintén oka a gyermekkorban keresendő, ami azt jelenti, hogy nem éli meg a saját értékét, nem tudja elfogadni azt, hogy önmagában értékes. Az erősségek felismerése az azért fontos, mert a nap végén mindenki az erősségeiből él be, de ez majd a videóból ki fog derülni. A második, ez a negatív automatikus gondolatok beazonosítása, a kritikus szülőnk. Sokan vagyunk úgy, hogyha bármit hibázunk, akkor elindul egy belső mantra, hogy béna vagyok, ügyetlen vagyok, semmire nem vagyok alkalmas, és hogy ennek a negatív belső gondolatokat hogyan lehet bármilyen módon is kicsit eltávolítani magunktól, mert lássuk be őszintén, nem segítőek, hanem éppen kritizálóak. A harmadik rész, az egy nehezebb rész lesz, a harmadik videó, mert ez a saját árnyék személyiségünknek a megélése. Mit is jelent az, hogy árnyék személyiség, mik azok a negatív érzelmek, amikkel azért benne vagyunk. A mi kultúránkban a negatív érzelmek az kvázi elutasítandók, mert hogy ugye, hogyha valaki szomorú, akkor az első reakció az, hogy ne legyél szomorú, ami nagyon jó ötlet, de hogy ő most szomorú, tehát ez az ő érzése, és hogy az érzések nem tudnak hazudni. A negyedik előadás fog szólni arról, hogy jóvátétel önmagunk felé. Mit is jelent az, hogy jóvátétel önmagunk felé? Ez egy nagyon érdekes dolog, hiszen nagyon sok bántalmazott gyermek élt meg nagyon negatív, kedvezőtlen gyermekkori élményeket, és ezekből nyilvánvalóan valamilyen válasz is származott, akár önpusztítás, akár függőség, akár egy önszabotázs folyamatosan, tehát önmagának a gátlása, és ez a jóvátétel egy kicsit arról szól önmagunk felé, hogy hogyan tudjuk ezt egy kicsit enyhíteni, most már így felnőttként ezeket a kedvezőtlen gyermekkori eseményeket. Nincs időgépünk, tehát az nem fog tudni megtörténni, hogy a múltat meg fogjuk tudni változtatni. Ha lenne, akkor én mondjuk a reneszánszba mennék el egy kis időre, de máshová is, de hogy ez nem áll rendelkezésre, úgyhogy ebben van dolgunk most. Az 5. rész az a megbocsájtani önmagunknak. Ez a megbocsájtás művészete, hogyan tudunk egyáltalán megbocsájtani. Lehet, hogy másoknak sem könnyű, de magunk felé is megbocsájtani. A 6. anyag fog szólni az önismeret fontosságáról, akár önismereti tesztekről is, mert hogy teljesen mindegy, hogy milyen a személyiségünk bizonyos értelemben, mert itt az önelfogadáshoz azt tartozik hozzá, hogy annak fogadjuk el magunkat, amilyenek vagyunk. A 7. rész fog szólni az öröm szerepéről az életünkben,
hogy mi is az öröm megélése. Sajnos vannak olyanok, akiknek ez nagyon nehezen megy, mert nem volt gyerekkorukban minta erre, hogy mi is az az öröm, noha a létezésnek lehet egy békés derűje, és ezt hogyan lehet elérni. És a 8. az pedig már a személyes jogrendünk, ami az, hogy hogyan bánjunk magunkkal szeretettel, gyengétséggel, humorral, és hogyan tudjuk ezt leírni bármilyen formában is, hogy ezt tudjuk követni. Úgyhogy én bízom benne, hogy ez a 8 videó segíteni fogja a nézőket abban, hogy valamennyire közel tudjanak kerülni magukhoz, mert hogyha önmagukkal békében tudnak élni, akkor ugye van egy ilyen szép mondás, hogy egy önmagában rendben lévő embernek nincs semmi szüksége arra, hogy bántalmazzon másokat. És egy kicsit ez az előadás sorozat arról szól, hogy hogyan tudunk saját magunkkal békében élni, tehát hogy ne legyen egy belső feszültségünk, egy belső nyugtalanságunk folyamatosan, mert úgy vagyunk jók, ahogy vagyunk. És ezt nagyon könnyű kimondani, de hogy ennek a megélése az milyen, és hogyan tudjuk megbocsájtani magunknak azokat a hibákat, vétkeket, amelyeket elkövettünk életünk során. És ez az egész folyamat egy kicsit ahhoz tudja hozzásegíteni az embert, hogy egy harmonikusabb életet tudjon élni, és hogyha a saját magával kapcsolódás az egy szeretettelibb lesz, szeretettelibbé válik, akkor az lehetőséget nyit arra, hogy sokkal inkább kölcsönös egyenrangú szeretettel és hálával teli kapcsolatokban tudjon részt venni, mintsem, hogy egy bántalmazó vagy egy nehezebb kapcsolatban tudjon élni. Van egy olyan mondás, hogy életünk minősége a kapcsolatunk minősége, és azért a legtöbb időt önmagunkkal töltjük, úgyhogy ezért lenne fontos, hogy önmagunkat megismerjük, ne feledjük, hogy a Delfoi Józsda is az volt kiírva, hogy ismerd meg önmagadat. Ez egy hosszú utazás, életfogytig tart, mert hogy ugye nem fogjuk tudni teljesen megismerni magunkat, és ez nem baj. Az a lényeg, hogy ez az önelfogadás, öngondoskodás, önszeretet felé vezető úton induljunk el. Apró lépések művészete, tehát hogy nem egy 2 méteres létrafokra akarunk felállni először, hanem csak egy 30 centisre, mert hogy ha 2 méteres a létrafok, akkor el se indulunk, és nincs azonnali megoldás, tehát a lélek útja lassú, és ez csak egy lehetőség, egy felismerés, ez a videósorozat sem fogja megváltani senki életét. Ez csak lehetőséget mutat arra, hogy milyen úton lehet elindulni, milyen eszközök állnak rendelkezésre, vagy lehet keresni, és én sem tudok mindent, én is úton vagyok, mint mindannyian. Úgyhogy bízom benne, hogy ez a videó azért valamennyire segíteni és támogatni tud másokat is azon az úton, ami az élet egyik legfontosabb útja talán, az önmagunk felé vezető út. A válaszok mindig bennül vannak. Köszönöm szépen a figyelmet!